csapatok a stadionban, és hát gondolom önök is hallják otthon a készülékeken is, hogy micsoda fantasztikus üdvrivalgás köszönti a magyar válogatottat. Ebben a stadionban, ahol eddig 5-ször volt már több mint 100 000 néző, de hát akkor még ugye az a fapados korszak volt, amikor még be tudott jönni ide 100 000 ember. Most 61 000 a maximális létszám, de hát telt ház van a Népstadionban, és hát csak segíti ez a magyar válogatottat. Szokás szerint természetesen következnek a himnuszok. Kis előhimnusz a szurkolóktól, de most már jön a válasz. Hát sok szeretettel köszöntjük az olasz válogatottat a Népstadionban, de most jön a magyar himnusz. Van kiért és van kikért játszani, kérem szépen, és most már tényleg minden megtörtént. Most már csak a meccs következik. A szokásos kézfogás a mérkőzés előtt. Paolo Maldini vezeti az olaszokat, Mátyus Horváth a végén. Horváth Feri azt mondta, hogy pénteken nyomasztó emléke volt, megnézte a magyar-osztrák meccsnek a videóját, és ő belül úgy érezte, hogy ez egy hihetetlen hajtós, rakkolós mérkőzés volt, és ha visszanézte videón, gyorsan megívott 82 energiaitalt, hogy valahogy felpörgesse magát,
Hát bizony kívülről más volt az a mérkőzés. Ezért is érdekes az a vélemény Bicskei Bertalantól, hogy az első félidő, az osztrákok elleni első félidő elég lehet az olaszok ellen. Hát nem tudom, akar erre valamit mondani, Mezei György? Erre nem kívánnék nagyon reagálni. Az olaszok ellen sokkal több és egész más futball kell, mint az osztrákok ellen. Reméljük, hogy azért az meg is lesz, és reméljük, hogy ezzel a fantasztikus közönség ellen, és ezzel ellen a csapat ellen sikert érünk el. Hát, csupa nagy név. Erre a csapatra mondta azt Trapattoni, hogy a probléma az, hogy csak 11-en játszhatnak. Mert hát neki sokkal több olyan játékosa van, aki bármelyik válogatottba beférne, speciál az olaszban nem feltétlen, majd látjuk, itt van a cseresor. Néhány fiatallal kiegészítve egyébként. Egyetlen megjegyzésem lenne a kezdeti beszélgetésünk kapcsán. Trapattoni Del Pieróra tett, és az az érzésem, hogy ezt a magyarok miatt tette meg. Itt valóban lehetősége lesz Del Pierónak. Ez az egyetlen változás, ami Zoffhoz képest jelentősnek mondható. A mi csapatunk is, hát mondhatjuk végül is állandónak a tekintetben, hogy ugyanaz a kezdő, mint az osztrákok ellen volt, és látható, hogy a cserék között is vannak olyan erők, akik már kipróbált válogatott játékosok, többféle játék is kipróbálható. Reméljük, hogy nem lesz szükség menet közben majd a változtatásra, és reméljük, hogy az elejétől fogva úgy működik majd a dolog, a mérkőzés, ahogy az Bicskei Bertalan szerette volna. Kitűnő erők állnak a magyar csapat kispadján is rendelkezésre. A remek formában lévő vasasosokon kívül nem poénkodom, hanem tényleg így gondolom. Dvéri is, Dombi is óriási lendítést jelentett a csapatnak, bár nyilván elsősorban a támadó vagy a középpályásokra gondolok itt. Ami azért megjegyzendő, hogy a válogatottban túlnyomó részt vannak az idegenlégiósok a kezdő csapatban, mindössze Illés Béla, MTK, illetőleg Tököl Attila, Dunafer, a hazai játékosok. És hát mielőtt indulna a mérkőzés, Hidegkuti Nándor végzi majd el a kezdőrugást. Na kérem szépen, Hidegkuti Nándor nevének szól az útrivalgás. Hát bizony, az nagyon nagy foci volt, amikor az aranycsapat játszott. Reméljük, hogy az ő jelenléte és az ő kezdőrugása hoz majd egy kis szerencsét. Olasz vonatkozása is van az ő munkása, hiszen a Fiorentinának volt az edzője. Inzaghi-nak gurította le a labdát. Az olaszok kezdik majd az összecsapás, mondanom sem kell, hogy fehér felsőben, kék nadrágban játszanak majd. Isten, valaki összekeveri a mieinket az olaszokkal. És hát kezdődhet az út a világbajnokság felé rögtön, a csoport legnehezebb ellenfelével, Olaszországgal szemben. A mérkőzést angolok irányítják, a játékvezető Graham Barber, az asszisztensek David Pepski és Darren Drysdale, a negyedik játékvezető pedig Dermot Gallagher. Na lássuk, eljutunk a világbajnokságra. Rögtön keresik Filippo Inzaghit, és rögtön nézhetjük majd a pályát, hogy vajon mi a valós fölállás a mérkőzésen. Cannavaro tette ki a labdát az oldalvonalon túlra. Az a gyanúm, hogy ez a számozás nem igazán acélos. Cannavaro 5-össel, Giuliano 2-essel fölcserélték az összeállításban a számukat. Beívelés, Tököli felé. Most megmentik, hogy ne legyen szöglet az olaszok. Sőt, az övék a labda, mutatja a játékvezető. Ennek szól a fügy. Igen, Cannavaro 5-össel, nem tudom, hogy a feliraton jó volt-e. Végül Bicskei mesternek igaza lett, két ékkel játszanak, és két ember fogva a két éken, Korcsós és Mátyus és Sebők söpröget. Inzaghi és Del Piero tehát elől, és Totti hátrébről fogja őket támogatni valahol a két ék és a középpálya közül valószínűleg. Korsos nagyon ügyesen pattintotta a labdát, Del Piero lábára dobhatunk. De ki kéne tudni hozni a labdát a kapu előteréből, letámadnak az olaszok már nagyon hamar. Horváth Ferenc, elveszítjük. Bizony már a mi térfelünkön letámadnak az olaszok. Mátyus, nem sikerül megtartani. Sebők lép ki. Ott lohol mellette Nesta, a mi térfelünk közepén.
Nem óvatoskodnak. Fiore gurítja haza a labdát, Toldó nem foghatja meg, persze meg lehet zavarni, jól van. Még ha nem is lett belőle semmi, de legalább ők se legyenek nyugodtak. Albertini. Próbálják tartani a labdát, amíg jön a segítség, és legalább sikerült Inzaghinak kiharcolni egy szabadrugást. Gyorsan elvégzik. Korsos vigyáz Del Pieróra. Jó a váltás az olaszoknál, de jól érkezett Sebők segíteni. Azt hiszem, a magyar nézőket nem éri meglepetés, mert 1-1-ben az Európa-bajnokságon látott olasz csapatot látjuk, rendszerét tekintve és személy összetételét is. Del Vecchio helyett Del Piero. Maldini itt látszik, ütközött Sebők Vili könyökével, én nem nevezném szándékosnak, de már is ápolni kell Paolo Maldinit. Király magyaráz közben odabent a többieknek. Érdekes, nem tudom egyébként, hogy mi múlik, hogy az olaszok számozása teljesen más, de bizony több csere is van. 8-assal Fiore és nem Albertini, Albertini 4-es, Nesta pedig valószínűleg 6-ossal játszik a valóságban. Több ponton is más a megadott összeállítás azzal szemben, amit hát valójában viselnek az olaszok. Nem baj, hát gondolom nem számról ismerik meg a miénk az olaszokat. Del Piero bedobás. Az ő száma az kivételesen jó, mint hogy Maldinié is. Marad az olaszoknál. Del Piero közeli képen. Ő elismerte, hogy nem volt nagy éve tavaly, de hát azt mondja, hogy nagyon nagy nyomás nehezedik rá. Minden esetre megnyerhette volna nekik az EB döntőt, két nagyon nagy helyzete is volt. Korsós figyelt, elég kellemetlenül csavarodott a rövid sarok felé a labda. Az első olasz szöglet. Sikerült belelépni, Korsós fejeli ki a labdát. Mátyus robban ki, csak hát bizony visszajött mindenki védekezni, és ezért nem lehet befutni ezt a labdát. Minden esetre hamar mindent megtett annak érdekében, hogy hát ha... Hát annyit már el lehet mondani, hogy az olaszok a véletlenül semmit nem bíznak. Teljes erővel a támadásba lendültek, és életveszélyes a felállási rendjük. Nagyon kapunkhoz fognak szögezni ezzel a rendszerrel. Bizony ők irányítják, egyelőre többet birtokolják a labdát, mint mi. Francesco Totti kacag vissza. A magyar csapat is ugyanaz a rendszer, mint amit a kapitány megadott, Péték és 3 védő, 5 középpel. Sebők hosszan előre, Lisztes csúsztatta meg Baktában, Illés. Itt van Hamar oldalt, ez jó választás volt. Hamar, Horváth mutatja magát, kapja is a labdát. Hát tovább lehetett volna engedni, Cannavaro lépett oda keményen, Illés. Lisztes középen. Fiore szerzett labdát, Sebők. Ügyesen Sebők viszi ő maga, hogyha nincs kit megjátszani, Sebők még. Ez jó lehet, és kifogja Toldó. Horváth Ferenc érkezett oda, és csúsztatta tovább, majd nem sikerült elfejelnie Toldó fölött a labdát. Ez már helyzet volt. Figyelni azért, nem örülni túlságosan, Del Piero érkezik, szépen húzta el a labdát, de legalább sikerült megállítani a támadást, megjegyzem. Elég gyorsan visszazártunk, jól van, Fehér a labdával. Palmai ki a szélre Hamarnak. Illés. Tököli kéri a labdát. Illés még mindig. Hamar. Tököli is, Horváth is vár a beadásra. Cannavaro tette bele a labdát, a lábát. Zambrotta. Másodszor is.
Jó becsúszás, Halmai. Már ezért is hálás a közönség. Ez nem volt jó átadás. Totti a labdával ügyesen. Halmai mellett vitte el Totti, onnan már akár lőhet is, kilépni rá. Jól van. Fiore. Totti. Les. Nagyon jókor léptek ki a mieink. Del Piero ott maradt lesen. Kezdetben itt egy gond látszik a magyar csapatnál. Abszolút egyértelmű Les. Halmai kevésnek tűnik középpálya belső védelemben, mert Hamar és Fehér a szélen áll, és könnyen át tudnak menni így az egytagú védelmi, középső védelmi zónán. Reméljük nem így lesz. Halmai. Lisztes. Megtámadta Fiore, szabadrugás. Lisztes jól fedezte a labdát. Fiore csak lábra tudott menni. Halmai közben. Fehérnek pontatlan a labda. Nem baj. 9. perc, 0-0. Fiore. Talán valamivel hátrébb, mint az EB-n. Lehet, hogy Totti új pozíciója miatt kényszerült hátrébb egy kicsit Fiore. Nagy birkózás, Inzaghi harcol ki egy szabadrugást. Onnan veszélyes lehet a beívelés. Inzaghi megy is be. Totti húzódik előre, Cannavaro fejelni. Nesta marad hátul. Biztosítani. Albertini fog elvégezni a szabadrugást. Király nem jön. Jó csúsztatás. Jól láttam, Mátyus talán? Nem, Halmai. Így van, Halmai volt az. Dobhatnak az olaszok a másik oldalról. Nem tetszik a közönségnek az időhúzás, azért nem volt ez még olyan durva. Totti. Ejjjj. Király, jól van. Nem fújta le a játékvezető, tovább engedte, így végül jól járt, mert az nagyon veszélyes szög lett volna. Így viszont a kapu közepébe tartott a lövés, és ez Király Gábornak nem okozott gondot. Korsós. Hihetetlen magabiztosak az olaszok, végül is 65 óta nem nyertünk ellenük, de hát reméljük egyszer ez a sorozat is megszakad. Ez már csak a sorozatok tulajdonsága. Lisztes. Túl sok volt a védő, inkább megtartotta a labdát, csak nem volt jó az átívelés. Halmai. Illés. Halmai újra. Jövő helyzet lassan, Hamarnak inkább. Nem könnyű, az biztos, hogy nem könnyű ezzel a védelem ellen beívelt labdákkal játszani. Sokan próbálták ezt az Európa-bajnokságon is. És ha bár nem kiemelkedően magas az olasz védelem, de azért vannak magas és nagyon jól fejelő tagjai, mint például Giuliano vagy Nesta. Cannavaro valamivel alacsonyabb. Toldó kirúgása a 11. percben. Ott maradt Inzaghi üresen, kicsit lemaradt róla Mátyus. Korsós. Szöglet. Második olasz szöglet. És Del Piero jön ki. Ő kevésbé híres a fejjátékáról. Húzódik előre megint Cannavaro, Giuliano. Ott van Cannavaro Korsós őrzésében. Most, hogy Del Piero kiment a szögletre, Giuliano stukkolt bele, de hát már nem igazán tudta irányítani a labdát. Kicsit érdekes jelenetet láttunk. Gyakorlatilag Giuliano elzárta Inzaghi védőjét. Nagyon veszélyes, így üresen tudott kapura fejelni, erre későbbiekben figyelni kell. Sajnos mi így kaptunk Lettországbeli gólt, ugyanezt megcsinálták ellenünk is, a Vasas ellen. Mátyus dobhat majd.
Illés jött vissza a labdáért, de nem ő kapja, Hamar csúsztat, ez talán kevésbé jó megoldás, mert nem lát, hogy hova megy a labda. Del Piero engedi el a labdát, és kerüli meg Mátyus. Mátyus tartja vele a versenyfutást, Del Piero kénytelen visszafordulni, és nem is tudja beadni. Jól van? Del Piero hátrafelé, elrontja. Jó védekezés, lehet belőle indulni, Sebők ügyesen. Illés, jó váltás, Horváttal, Illés. Tököli ugorhatott volna ki. Nem baj, ez egy gyors, ígéretes akció volt. A legközelebb talán a befejezés is jó lesz. Fiore. Ez túl hosszú. Eddig egy említésre méltó helyzet volt, és az a mieink előtt adódott, amikor Horváth majdnem át tudta fejelni a labdát Toldó fölött. Király vágja ki a labdát. Már is módosítottak az olaszok. Del Piero és Totti is föltolódott bal és jobb oldalt. Tehát gyakorlatilag 3 csatára játszanak a két szélről. De érdekes módon most például Zambrotta is előre húzódott. Hát ő fölfut, ő gyakran föl fog jönni. Tököli, Nesta dönti le, szabadrugás. Ez jó lehet. Bizony baj volt, Nestának kellett jönni segíteni Cannavaron, mert Tököli jó lefutotta Cannavarot, és Nestának ez volt az esélye. Lisztes megy ki, hátadban rá is lehet lőni, meg sok mindent lehet csinálni. 14. perc, magyar szabadrugás. Ez egy nagyon nagy lehetőség. Kitűnően fejelő embereink vannak. Gyakorlatilag csak Korsós van a kezdőkörben, mindenki más felhúzódik, előre húzódik. Sebők is, Mátyus is, két magas ember, jól fejelő ember. Persze ott van bent Horváth is. Lisztes, megpattan a sorfalon. Ez egy kevésbé jó változat volt. Tököli vissza, hát ha valaki, vagy Mátyus vissza, hát ha valakinek ott lepattan, de nem sikerült. Kár érte. Korsós hagyja Királynak, az a biztos. Totti végzett zavaró repülést. Szabad egy kicsit okoskodnom. Minden előre vágott labda életveszély az olaszokkal szemben, mert a 3 védő 2 ék ellenére nincs söprögetőjük. Gyakorlatilag 1 az 1-ben játszanak. Vonalvédekezést 3 védővel. Nagy lehetőség nekünk. Sebők vissza, Lisztes. Lisztes indulat, elég üres előtte a tér. Hamart választja a másik oldalon, ezt a közönség csalódottan fogadja, de még jó lehet. Illés. Tököli próbál befordulni. Nagyon nagy becsúszások Cannavarótól. Kicsit persze rángatták egymás mezét, de hát ez a mai futballban benne van. Láttuk az Európa-bajnokságon is. Cannavaro nagyon szépen oldotta meg. Egy kis vita Del Piero és Korsós között, aztán Del Piero nyújtja a kezét. Szól neki a bíró is, hogy nyugi. Az a benyomásom, egy kicsit lebecsülnek bennünket, már lehet, hogy nem szabadna ezt mondani. Az egy esély. Igen. Becsüljenek csak. Igen. Hamar. Illés ügyesen, ez nagyon szép váltás volt. Illés mehet, Tököli középen, Horváth a hosszú oldalon. Illés még. Beletette a lábát Cannavaro, Tököli meg azt mondja, hogy jó nekünk a bedobás. Amit Hamar fog elvégezni. Illés ügyesen húzta meg. És nagyon jó volt a rövid passzos játék. Hamar. Tököli van ott mellette. Jobb lett volna, ha bent van, mondom így utólag. Halmai. Rövid, Cannavaro ügyesen lépett ki. És nem szerint szabálytalan volt. Így is van, ott volt a bíró, látta. Halmai előbb ért oda. Cannavaro hátulról. Bizony. Szerencsét nem sérült meg Halmai Gábor. Egy sárga lapot is megérdemelt volna. Illés és Halmai rendkívül taktikusan játszik. Hát jól ismerik egymást, ugye hosszú évekig játszottak együtt. Erre az idényre
aztán már más csapatban játszanak, ugye Halmai Gábor elment Izraelbe, Illés maradt az MTK-ban, de hát nagyon sokat fociztak együtt. Na nézzük, Hamar hagyja, Lisztes, kicsit hosszú Hamarnak. Megszámítottak is rá az olaszok, jött Fiore. Fiore, aki gyakorlatilag az Európa-bajnokságon focizta be magát a köztudatba. Bár ő azért ne felejtsük el, a Parmával nyert UEFA kupát, 25 éves, most az Udinézében játszik, és az EB után az átigazolási szezon egyik legnagyobb értéke volt, aztán maradt az Udinézében. Némi meglepetésre én azt mondom, hiszen azért az Udinéze nem rossz csapat, de hát nem tartozik az igazán a sztáregyesületek közé. Zambrotta, bocsánat. Del Piero mutatja magát. Kéz. Bizony mutatja is a partjelző. Na, hadd maradjak ennél a régies kifejezésnél. Itt van. Sebők nem hagyta, hogy nyafogjon Del Piero. Még mindig azt magyarázza a partjelzőnek, hogy hát kérem szépen, hát nem lenne olasz, ha nem magyarázna. Nem tudom hány hölgy jött ki a stadionba csak miatta. Lisztes. Visszakerül Liszteshez, onnan már lehet lőni. Picit hosszan tette maga elé másodszorra. Kár érte. Inzaghi és Korsos. Inzaghi elsőre lepattan Korsosról, most viszont rávezetheti a labdát. Albertini zárkozik föl némi késéssel. Nem is értem egyébként, hogy miért adták meg Albertinit 8-assal, mindig 4-essel játszott. Közben az olasz térfélen a földön maradt valaki, Cannavaro meg most jöhet majd vissza. Lehet, hogy ő is megsérült annál a belépőnél, Giuliano a földön. 19. perc. Nem panaszkodhatunk a meccsre, és nem panaszkodhatunk a magyar csapatra sem. Albertini az, aki stabilizálja a védelmet, hiszen a három védő előtt ő az, aki középpás söprögetőként szűri az ellenfél rohamait. Nagyon jól csinálja eddig. Visszaadjuk sportszerűen a labdát. Jogos a taps. Nesta. Inzaghi jött vissza a labdáért. Ezután Mátyus kínozza. Fiore. Del Piero próbál megfordulni Korsos mellett. Jó védekezés. Tököli. Egyelőre nem nagyon vannak társai. Fehér. Nincs kint a labda. Tököli. Giuliano buktatja. Szerencsére az első 5-6 perchez képest változott a játék képe. Kiegyenlítődött. Hamar. Nem jutott el a labda Halmaig, aki érkezett viszonylag üresben. Viszont rákényszerítettük Fiorét, hogy eladja a labdát. Illés nagy lövés akad, de pont telibe trafált a Cannavárót. Totti megy. Lisztes zavarja ügyesen. Jól van. Nem tudtak támadást indítani, és ez már elég. Totti. Fiore Giulianónak a bal szélre. Fiore vissza. Fiore mozgásán enyhén edzőmeccs jellegű tüneteket látok, ami számunkra egy kedvező jelenség. Mert ha ez van bennük belül, akkor itt nagyon nagy keresni valónkon. Mátyus előzte meg Del Pierót, akinek kicsit kedvetlen volt ennél az akciónál, nem baj az. Mátyus, pontatlan volt a labdája, Horváth próbálja megszerezni. Nem sikerül, kétszer is megrúgta Nestát. Nesta zsörtölődik is. Horváth meg elnézést kér. Fiore, nagyon nagy les. Igen, valóban. Trapattoni pedig iszonyúan ideges, ordítozik a kispadról és mutogat. Meg is értem. Lisztes távolról, nem rossz ez. Lepattant Oldó előtt. Kellemetlen. A kapu közepébe ment, nem baj. Figyeljen csak. Igen, Lisztes Krisztián nyugodtan lőhet ilyen távolságból.
Hamar fejelte fel a labdát, Illés. Picit féltette magát Albertinivel szemben. Zambrotta. Jó a becsúszás. Mátyus meg is tudja szerezni, aztán visszaadja Tottinak, nem tette észre, hogy oldalról jön Totti. Megpattan Mátyus hátán a labda. Hamar sokkal kisebb, mint Totti. Albertini. Nagyon jól látja a másik oldalt, hogy ott van Maldini, csak rossz volt a passz. Maldini azonban így is. Giuliano. Fiore, rengeteg labdát kap Fiore. Zambrotta. Nem tudta Hamart megkerülni. Jól van, igaz 3-4 ellen pillanatilag a helyzet. Hamar, Ajferi. Cannavaro, nem baj, bedobás. Ebből végül is így, hogy Horváth pont nem vett észre, hogy Hamar indítja. Egész jól jöttünk ki. Cannavaro mutogat a többieknek, hogy gyertek vissza. Megjósolhatatlan mi lesz, de hihetetlen nagyképűeknek tűnnek az olasz játékosok. Zambrotta eladta a labdát, és utána úgy sétált vissza, mint Magyarországon MB3-as csapatban szoktunk. Sőt, följebb is. Tisztes próbált a Horváthot indítani. Albertini. Hamar fejelte le. Illés. Albertini volt erélyes. Az angol bíró érdekes módon ezt lefújta. Nem baj az, hogy lefújta. Angliában azért nem mindig fújják le az ilyet. De viszont sárgalapot adnak elrugott labdáért, amit most nem tett meg az angol bíró. Igen, addig vigasztalta Illést, amíg nem vette észre. Most ebből nagyobb bajunk ne legyen. Inzaghi jön ki közben a kispadhoz, és a bokájára kér egy kis fagyasztást. Mátyus. Trapattoni mutogatott mellettük egyébként. Halmai. Tisztes. Ügyesen, csak nem volt tovább. Nem nagyon segítettek a többiek. Del Piero. Del Piero még. Jól van, Mátyus ügyesen és szabályosan tartotta vissza Tottit. Király pedig jött a labdáért. Jól védekeztünk megint. Mátyus pont annyira volt szabálytalan Tottival szemben, hogy még ne fújják le. Inzaghi közben ismét ez a pályán. Ez egy test elleni harc volt, ez nem lehetett szabálytalanságnak minősíteni. Nagyon jól csinálta. Illés. Hamar üres. Talán egy kicsit följebb is mehetne. Tökölinek egy jó labda, de belül csak Horváth van. És ráadásul Tököli háttal áll a kapunak. Jó van. Az első szöglet. Tököli ügyesen harcoltak, hiszen ketten is támadták, és belül nem nagyon volt ígéretes a helyzet, hiszen csak Horváth ért fel a kapu elé. Elég kicsi lett volna az esély arra, hogy egy beadás pont Horváth fején érkezzen. Tököli zseniálisan tud tisztára mozogni. Ha ezt sorozatosan tudja csinálni, nagyon sok zavart okozhat. Hamar. És a magyar csapat első szöglete. Tököli. Tököli még. Nem tudom, hogy beleérte Zambrotta. És az ő hátán lassult el a labda. Mindenesetre pontoldó kezébe került. Így van, a lábán, a talpán pattant meg és fékeződött le a labda. És ívelődött pontoldó ölébe. Del Piero ezúttal áthámozta magát Mátyuson. Jól van, korsós. Csak Inzaghi volt elől, ő meg kevés volt. Albertini. Hátra a leghátsó embernek, Nestának. Kicsit módosítanom kell magam, ugyanis azt érzem, hogy nincs ritmus az olasz csapatnak. Ez nem volt les, elengedi a bíró Inzaghi király mellett, és gól. És gól. Bosszantó, mert a magam részéről esnek láttam. Hát megnézzük majd oldalról, a partjelző nem tétovázott, nem bizonytalankodott, hanem egyértelműen elengedte. És király elég jól kiszorította Inzaghit, Inzaghi azonban onnan is el tudta gurítani. Nagyon nagy kár ezért a gólért. És lássuk, hogy nem volt les. Nem volt les. 1-0-ra vezetnek az olaszok. Király majdnem megoldja a helyzetet. Egy labdányi hely volt, és azt Inzaghi megtalálta. Azért ezt tegyük hozzá, hogy ez egy abszolút helyezkedési hiba volt. Igen, így van. És nem figyeltünk az indításra. Kár érte. Egy hiba és büntettek az olaszok. Hát de ezért is zseniálisan. Itt van még egyszer. Közben egy lehetőség a másik oldalon, csak Toldó jól jött ki a kapujából.
nem szabad elkedvetlenedni ettől. Gyerünk tovább, mindent belebuzdít a közönség is. Zambrotta. Kicsit azért is csalódás a gól, mert ő nem nagyon előzte meg helyzet. Gyakorlatilag ez volt az első komoly lehetőségük az olaszoknak, és azonnal kihasználták. Ez a kilépős les taktika életveszélyes lehet. Most is kicsit leállt Korsós. Zambrotta teljesen elől a sarkára pattan a labda, Mátyus. Tököli megy, maga elé engedte, és ez már elég volt Nestának. Magyar bedobás. Tököli Attila képen nagyon veszélyesen játszik Tököli, még annak ellenére is, hogy nem került még igazán komoly helyzetbe, nagyon jól fut be, üresben nem tudom, hogy látja dr. Mezei György. Donauwárosban ez szinte azt lehet mondani, hogy tökéletesen csinálta végig a... Jó játék, kár, hogy nem jött vissza Illés lábára, de még mindig lehetett volna lőni. Ha megállunk, akkor fölállnak. Juliano. A mérkőzésen ő kitűnően csinálta mindkét ellenfél ellen, és most is várunk tőle. Korsós gyönyörű megmozdulása. Ez jó, nem lesz, Horváth! Bent van Tököli is, gól! Nem kell hozzá Tököli! 3 percen belül, vagy 2 percen belül egyenlítünk, ez az! 1-1 Horváth Feri, hát mi is tudunk ilyen gólt lőni, kiugratni. 1-1. Ez az. Na most aztán talpon mindenki, csak azért nem, mert nagyon beverném a fejem. 1-1. Gyönyörű gól volt, és még bent volt Tököli is, üresen gyakorlatilag. Na nézzük, fantasztikusan jó indítás, Lisztes tette be a labdát, Horváth, Cannavaro lemarad, és hát ugyanannyi helye volt, mint Inzaghinak, és Horváth is el tudja találni, ugyanazt a labdányért. Lisztes elképesztően nagy labdát adott, és Horváth gyönyörűen lövi el. Ez óriási passz külsővel. Horváth szenzációsan lép ki, Juliano nagyon lemarad. Gyönyörű gól, jól van. 29. perc. Már akkor mondhatom, hogy tényleg nincs még ritmusuk, mert itt is elemi helyezkedési hibát csináltak, ami nem vonja le a nagyszerű megoldás értékéből, nem volna semmi. Van keresni valunk, mindenki látja itt a stadionban. Így van. Király közben egy nagyon hosszú, lehalászott íveléssel. Zambrotta lecsúszó labdával. Del Piero. Albertini, Fiore. Most Lisztes behátrált előle, Juliano húzódik előre. Maldini egyébként eléggé játékon kívül van ott a bal szélen. Nagyon kevés labdát kap. Fiore. Inzaghihoz nem jut el, jól van. Sebők Vili fejelte el, és még nem lehet megmenteni, Hamar pedig nagyon húzta. Zambrotta bedobása, Totti. Albertini, Fiore, szokásos sorrend, Korsós ügyesen lép ki Del Piero mellől. Lisztes. Albertini szerzett labdát, ez lesz. Úgy is van, Inzaghi. Kicskei Bertalan nyűgösködik azért. Most... Teljes joggal. Hát les, nem lesz, ez egy felelőtlen védekezés volt. Fiore a labdával. Del Pierónak ez hosszú, így van. Sebők tisztázott. Segített be Korsósnak, aki egy kicsit kilépett. Tehát ez a dolga. Del Piero, most már ott van Korsós mellette. Kezezés reklamálnak az abban a sarokban ülők. Rossz passz. Királyé, nem Királyé, baj van! Hú! Most nagyon elbambultunk, és Zambrotta nagyon nagy helyzetbe került. Egyértelmű, itt hamar bambult el, mert mögüle ment ki Zambrotta, neki ezt föl kellett volna venni. Jól lehet látni majd a beadás után, hogy mögüle jött be az olasz. Király nagyon bizonytalanul jött ki, és a Zambrotta csak egy picit előbb érkezik, akkor nem estében kell ellőnie, ezt megúsztuk. Nyarad az 1-1. Inzaghi és Horváth a két gólszerző. Ezt a lépett ki jól. Fehér, Korsós volt szabálytalan. Hát ennek a meccsnek azért az a nagyon nagy kérdése az lesz, hogy meddig bírjuk az iramot. Nem az irammal lesz itt baj, hanem... Lesen Inzaghi.
azt érzem gondnak, hogy na most mi lesz? Halmai les volt. Les volt, csak elrúgta a labdát. Halmai Tottit követi, és így gyakorlatilag a középpás védekezés belül Illésre és Lisztesre szűkül le, és ez kevésnek tűnik. Remélem, ebben nem lesz gond. Ügyesen oldották most meg az olaszok. Cannavaro és Nesta. Fiore. Zambrotta. Nagyon sokat húzódik előre, teheti egyébként. Totti vissza Fiorénak. Odarúgott Halmai a lábára. A hamarra nézett rá Totti. Van egy nézése, az biztos. Visszakéri a bíró. Király nem érte, hogy miért. Hamarnak magyaráz még a játékvezető. Albertini és Del Piero a játékvezető társaságában, aztán Totti is mond még valamit a bírónak. Kéttagú sorfal, Hamar és Lisztes, a két legkisebb emberünk. Del Piero végzi el. Del Piero. Ügyes. Halmai csúsztatta ki, ott volt Totti. A harmadik olasz szöglet viszont. Halmai kitűnően fogja a VB, vagy az EB hősét Tottit, nem is tud gyakorlatilag egy étkézláb dolgot sem csinálni, de most már nem kiabálom el, mert Élesen jön a kapu elé. ő rúgta épp a szögletet. Hiszem Sebők fejelte ki. A negyedik szöglet. Halmai a közeliképpen, aki az előző beívelésnél oldotta meg a helyzetet. Változatlanul lezárják Inzaghi emberfogóját, Korsos. Totti újra megint élesen be a kapu elé, jól van Király kezében, ott volt a labda, Del Piero nagyon egyedül volt pedig, de hát ott azért Királynak kell lenni az úrnak az ötösön belül. Hamar Zambrottát forgatta meg, és indítana jól, ha Illés nem húznák vissza, Toldónak kell jönnie. Albertini. Korsós ügyesen. Lisztes. Horváth. Halmai segít, és adja Fehérnek a labdát. Halmai újra. Jó passz, egy jó szerelés, és a közönség már tapsol is. Illés a labdával. Pontatlan volt Horváthnak. Del Piero, még a saját tér feléről. Del Piero, Inzaghi folyamatosan lesen van. Totti azonban nem volt lesen. Mátyus lemaradva, Totti Del Pierónak 2-1. A fenegye meg Inzaghi volt, az nem Del Piero. Inzaghi második gólja a 35. percben. Hihetetlenül jól használják ki a lehetőségeiket. Inzaghi második gólja. És hát megint egy hiba. Itt a váltás. Lemaradt Halmai Tottiról, és nem vették át a hátsók, és bosszantó gól. És Inzaghi gyönyörűen válik le Sebőkről, aki ugye jön vissza középen. Igen, mert Tottira ki kellett mozogni, és emiatt üresen maradt egy belső emberfogó, kijött célra. Bosszantó gól. És van még egy gond itt, ez a játék azt jelenti, hogy Hamarnak a mérkőzés egyes időpontjaiban bal hátvédet kell játszani, ami nem az ő profilja. 2-1. Illés. Hamar. Mindent belezúg a közönség. Halmai. Sebők vissza. Kicsit vaktál van, de talán Tököli majd kiarcol valamit, nem így történik. Fiore. Giuliano. Albertini. Fiore újra. Rajkálhatják a labdát, ők vezetnek. Zambrotta. Giuliano, most nem támadjuk meg őket. Nem támadjuk, mert nincs Halmai a középpán, ő gyakorlatilag negyedik védőt játszik, mert Tottival jön be emberfogóként a támadó zónában. Ez nagyon mély. Eléggé kavargó szél van a stadionban egyéb iránt. Nehezen kiszámítható. Sebők. Horváth.
Cannavaro szabálytalanul. Aztán Cannavaro megint elrúgja a labdát, most már nem először, a bíró hagyja, tehát ő megteszi. Halmai, de nem elcsípte Fiore, Lisztes! Ez most nagyon elkerült a kaput, de nem baj, próbálkozás volt, jön is némi taps rá. Pedig Tököli kitűnően kilépett. A lövést bemutatva, bepasszolja, megint gólhelyzet lehetett volna. Lisztes meg is tudja csinálni. 38. perc. 2-1-es olasz vezetés, és egy nagyon jó mérkőzés. Legalábbis lehet szurkolni a mieinknek, mert hajtanak teljes erőbedobással, még nem is hibátlan a csapatjátéka. És Totti egyelőre nagyon jól mozgatja az előlévőket, főleg Inzagit persze, Del Pierót jobban sikerül levenni a pályáról, pont nála a labda. El is veszik tőle. Del Piero gyengén játszik. Nem sikerül kivágni, Mátyus. Lisztes. Na mehet Hamar. Csak a létszám fölényben az olaszok. Hamar. Tököli felé. Elsodorja Giuliano, vagy fejjel magasabb. Mátyus, ott marad előtte a labda. Horváth, rossz a váltás, nem baj, Hamar segíthet. Illés Béla. Illés próbálkozik egyedül. Hamar be középre. Nem jutott el Tököli, ezt Cannavaro vágja ki. Fehér. Tisztáznak az olaszok. Totti most visszamenni, mert elég sokan elől maradtak a mélyeink közül. Szerencsére nem sietnek az olaszok sem. Maldini. Fiore. Totti kapja a labdát, Mátyus ügyesen. Illés. Lisztes. Horváth és Tököli elől. Lisztes húzza meg, lesen van Tököli. Lisztes meg rosszul találja el. Szerintem lőni akar, csak lecsúszott. Ha nem Tököli felé ment a labda, aki egyébként lesen volt. E tekintetben jól látta Lisztes, hogy lőni kell, mert a paszt lefújják. Csak lecsúszott valószínűleg. Mátyus nagyon határozott, Del Pierónak pedig semmi kedve nincsen. Megint föltápászkodhat Tököli. Illés. Nem jött Lisztes mellé, úgyhogy visszafelé kell gurítani a labdát, pedig elég üres volt ott az olasz térfél közepe. Sebők húzódik előre. Fehér háta mögé jött a labda. Magyar bedobás. 40. perc. Kicsit Fehér posztja hibázik, ugyanis ő egyedül Maldinit figyeli, Maldini viszont föl sem megy. Nem sok mindent csinál. És kivonja magát teljesen így a játékból. Szerencsésebb lenne ezt egy kicsit talán bevonni a középpályás védekezést. Na most jól lépett ki Maldini. Azt játszott, amit régen balhát védett. Mátyus. Hamar. Lisztes üres középen, Illés is ott van mellette, ez az. Csak látta ezt Fiore is. Fiore. Del Piero jól vette át. Inzaghi még. Sebők elég határozott szerencsére, csak nem segít neki Hamar, így aztán bedobás. Egy az egyben nagyon jó védekeznek, a szervezettség néha fölborul Totti ékvonalba lépésével. Zambrotta bedobása 41. percben. Del Piero. Csak hátra hozza. Testa, Albertini. Giulianói a labda a kezdőkörben. Del Piero, Horváth érkezik mellé. Fiore. Giuliano. Maldini, Korsos lépett ki rá, Del Piero, hosszú neki szerencsére. Meg tudja menteni, egyelőre igen. Del Piero még nem volt semmi. Szerintem nem volt semmi. Kiharcolt ügyesen egy szabadrugást. Mátyus így aztán behúzódik.
Ugrott egy fejest. 42. perc, olasz szabadrugás. Lisztes de rosszul talált el, rugott egy gyertyát. Illés lépett oda, de nem a miénk még. Mátyus fejeli ki, nem jutott el Tökölig a labda. Cannavaro, Del Piero, Zambrottát próbálta indítani, hamar ügyesen. Igen, hamar megint bal hátvédben, és így a támadáshoz nem sok energiája marad. Gondolom a kapitány változtatni fog. Del Piero. Azóta tényleg szabálytalan volt. Ez egy györgesztősából arra gondolok, hogy nem így látta. Mert Del Piero nagyon szellemesen és látványosan dobálgatja magát. Ezúttal Albertini végzi el. Del Piero pedig behúzódik, átmegy a hosszú oldalra. Jöhet az 5. olasz szöglet. Mátyus tisztázott. 5-1 a szöglet arány. Mátyus feljátéka, ez egészen kiváló eddig. Remélem nem lesz gond a továbbiakban. Ismét Totti végzi el. Elég veszélyes helyre fejelte Sebők, de megúsztuk, mert pont Illéshez került véletlen a labda. Zambrotta bedobása. Másfél perc a rendes játékidőből. Inzaghi vissza, Zambrotta. Elkezdték földobálgatni magukat az olaszok, vezetnek 2-1-re, hadd menjen az idő. Labda volt egyértelműen. Bíró is tiszteli őket, úgy látszik. Cannavaro, Totti elengedi, ez nekünk jó, csak nem vaktában kéne kirúgni a labdát. Desta, Giulianónak ki oldalra. Kicsit alább hagyott a hitünkén, úgy látom, pedig igazán lenne keresni van. Még akkor is, hogyha egyértelműen jobb csapat az olasz csapat. Jókor jön a szünet. Del Piero. Fiore. Zambrotta próbált volna indulni, de aztán Del Piero kapta, aki nem tudta átvenni. Del Piero nem élete nagy formáját mutatja, az biztos. Del Piero brazilosan lazán mozog, kicsit hanyagnak tűnik időnként. Úgy látom, hogy téren az alapállásával az olasz csapatból kitűnik negatív értelem. Ott marad a labda. Albertini kézzel hozzá, 1 perc lesz a hosszabbítás. A szabadrugásból, tehát kereshetünk még valamit, egy helyzet talán kialakulhat. Korsós. Nem nagyon van bent senki, csak Horváth, úgyhogy egy beívelésnek nem sok esélye van. Tököli. Tököli újra, szabadrugás mutat a partjelző. Na, ezt még be lehet oda csavarni. Ezt még be lehet csavarni. Nagyon-nagyon-nagyon jó volna, ha tudnánk egyenlíteni a félidő végén. Jön ki hamar, hogy elvégezze. És minden magas ember megy be fejelni. Mátyus, Sebők, Horváth. Csak egy jó beívelés kéne. Nem sok híja volt. Mátyus feje fölött, Sebők lába előtt, épp hogy elcsúszott a labda. Nem volt veszélytelen. Picit szokás szerint Mátyus alá dolgozott egy védő, hogy ne érje el. Sebők nem a labdára, hanem az esélyre megy, akkor gólt szerezhetett. És itt a vége az első félidőnek, egy nagyon harcosan, helyenként igazán jól játszó magyar válogatott, de egy 2-1-re vezető olasz csapat, és már is egy gyors interjú. Ákos a kispad mellett. Itt van mellettem Bicskei Vertam szövetségi kapitány. Az első félidő alapján leginkább az elvesztett labdák miatt bosszankodott, és a gólt is ebből kaptuk.
úgy tűnt pedig, hogy mi irányítjuk a játékot. Igen, hát az olaszoknak tulajdonképpen 3 helyzete volt, rúgtak 2 gólt, és hát pillanatnyilag ez van. Elsősorban arra kell fölhívnom a figyelmet, hogy jobban becsüljük meg a labdát. Idővel kapcsolatosan az utóbbi időben milyen rosszak a statisztikáink. Reméljük, hogy ez most nem így lesz. Korsós. Nézzük, hogy működik majd az új fölállásban. Cannavaro előzte meg Horvátot. Sebők. Inzaghi vette át a labdát. Lisztes. Közben azt mondják kollégáim, hogy Puls Sándor van Ákos mikrofonjának a túlsó felén a les helyzetről. Ákos, hallasz? Van interjú? Nincs interjú, oké. Nesta. Korsós fogja Inzagit, és Del Piero fejjel. Petőbedobása a második félidő első percének végén tököli. Giuliano rángatja egy kicsit, és aztán szereli végül is. Pető jön a bedobást elvégezni. Pető nagy bedobása. Horváth vissza Petőhöz. Ez nagyon hosszú, hamar a túloldalon, talán még be tudja gyűjteni, így van. Zambrotta vele szemben. Horváth, hamar megint. Hát ott nem lehet. Zambrotta emeli ki. És olasz szabadrugás a második félidő elején. Fehér Del Pieroval szemben, Korsós Inzaghira vigyáz. Hamar, illetve Halmai pedig továbbra is kíséri Tottit. Olasz szabadrugás. Hamar volt szabálytalan Zambrottával szemben. Petőnek pedig valószínűleg az lesz a dolga, hogy kihasználja Maldini gyengeségét. De nehezen végződik el ez a szabadrugás. Maldini. Fiore. Giuliano. Lisztes jön, szerel, de az övék a labda. Most sokkal lassabban kezdik a félet. Ó, milyen kalapda. Jól van. Mi meg pláne, pont nem láttuk mi a kispad tetejétől. De hát sose legyen nagyobb tévedés. Tököli kapja a bedobást Petőtől, Giuliano mellette. És kispöcköli Giuliano. Giuliano méltatlankodik egy kicsit. Ő úgy érzi, hogy hozzáér Tököli. Pető jön, megint dobhat, de a 16-oson belőle, bár most Lisztes mutatja magát. Jobb lett volna nekiadni. Totti. Eladják, Fehér. Pető. Halmai, Lisztes. Rövid a labda. Maldini tette előre, szerencsére nem túl jól. Sebőkvili. Sebők rengeteget dolgozik. Tököli felé inkább a labda, mindenki, Maldini. Pető meg tudja zavarni. Inzaghi, ketten támadták, kiharcolja a szabadrugást. Filippo Inzaghi berobbant gyakorlatilag az olasz élvonalban. Második bajnok idényében már gólkirály volt, és aztán meg is kaparintotta magának a Juventus. De az elvén csak 2 gólt lőtt. Giuliano. Ráadásul a románok és a törökök ellen 2 nem túl fontos mérkőzésen, vagy nem a 2 legfontosabb mérkőzésen, inkább így fogalmazok. Fiore. Inzaghi, Del Piero pontatlanul tette vissza szerencsére, Del Piero még egyszer. 4 magyar között Del Piero zseniálisan csinálta, és aztán földobta magát, mutatja a játékvezető, nem biztos, hogy így volt, de nem baj. Maldini, Del Piero bent van, már les. Jött ki Király. Nem érzem igazán biztosnak Királyt ezen a meccsen a kifutásokkal kapcsolatosan. Hozzá kell tegyem még egyszer, amit már mondtam, hogy azért nagyon furcsa és nehezen kiszámítható szél van. Illés.
Lisztes Krisztián. Ebben egy kicsit a védő is húdosok, ütemtelenül mennek sokszor be, de én bízom Királyban, nagyon jó formában van. Lisztes visszaszerzi a labdáját, ha már nem jött mögötte senki. Hamar, tököli. Cannavaro mellett kéne valahogy bejutni. Kirugás. Tököli visszafogottabb a Dunaferben megszokottnál, természetes, hát itt olasz válogatottról van szó, de ő tudna egy 30%-ot forgatni. Nézzük, hogy mi volt. Hát odarúgtak neki. Maradjunk ennyiben, hogy odarúgtak neki, ez most jogos szabadrugás lett volna. Annyiból helyesbítsük magunkat, hogy inkább oda tartotta a combját. Adott egy esélyt rá, hogy igen. szabadrugás legyen. Meg lehetett volna adni, nem baj. Összességében nem vezeti a bíró rosszul a meccset. Ide-oda egy-egy tévedés. Inzaghi. Gorsos mellett. Érkezik Hamar is. Bedobás. A túloldalon ülők fütyülnek. Még nem úgy látták. Inzaghi elégedett. Totti. Erre nem nagyon lehetett számítani. Szöglet. Rengeteg szögletet harcolnak ki az olaszok. Ez már a 6. volt. Hamar tette ki, akit egyelőre úgy tűnik, hogy nem viselt meg nagyon az a hercehurca, ami a klubjával történik, hogy a hétközben elküldték a csapatától, ráadásul nem is érti pontosan, hogy miért. Kivágódik a labda, tehát egyelőre nincs csapata Hamarnak. Csapata sincs, de az ereje is lassan elmegy, mert hihetetlenül nagy védőmunkát végez, és tőle várnák még a baloldal befutását. Miénk a labda. Fiore kapott egy labdát, de nem ő volt lesen. Reméljük, hogy ez a statisztika most javul egyel, mint a képernyőn láthattak. Giuliano, rossz labda. Illetve Zambrotta, bocsánat. Totti. Albertini. Elcsúszott Inzaghi lába alatt a labda. Épp hogy Tottihoz kerül azonban a labda. Del Piero nincs lesó, mint az EB döntőben. Hál' Istennek. Talán ez még nagyobb is volt, mint amiket kihagyott az EB döntőben. Nagyon nagy labdát kapott. És nagyon csúnyán kirúgta a stadionból. Marad a 2-1 az olaszoknak. Jól jönnek vissza az olaszok. Tököli próbált megindulni és két ember között passzolni. Totti. Kicsit rángatták a mezét. Most valamivel magabiztosabbnak tűnnek az olaszok. De hát ők vezetnek, és a miénkben most nincs akkora elám, mint a második félidő elején. Pedig lehetne. Del Piero. Fehér mellette. Segít Pető. Így van. Ügyes. Talán egy kötény is volt. Lisztes. Horvátnak kéne indulni, jól helyezkedik Nesta, csak elvéti a labdát, Horvát elmehet! Kicsit kisodródott Horvát, és nem volt elég higgadt. Ha lerúgja a bal sarokba, gól. Igen, Toldo ott marad középen. Horvát nyilván arra számított, hogy majd eljön nyilván a rövidre, és megpróbálja elpörgetni fölötte, de nem vetődött el. Lerúgja a bal sarokba, gól. Két nagy helyzet, 1 percen belül. Az egyik a mi kapunk előtt, a másik az olaszoknál. Lisztes szerez labdát, Horvát, földön kéne tartani, Almai. Hamar a labdával. Almai. Lisztes, be tud fordulni, Lisztes ellövi, nem baj. Jó volt, szép volt. Tapsol is a közönség a Népstadionban. És buzdítja a csapatot, két helyzet gyorsan egymás után. Van remény, van lehetőség. És tetszik a közönségnek a csapat küzdeni akarása. Itt van Lisztes, átveszi. Még ha Toldo rajta is volt, akkor is próbálkozni kell, és lehet. Pattogós, kellemetlen labda volt. Albertini. Ez jó lehet Királynak, megfoghatja, hiszen fejjel került hátra a labda, de nem fogja meg Sebő. 10. perc a második félidőben. Fehér, Totti jön. Marad nálunk a labda.
Totti egyébként egyike azoknak az olasz csapatban, akik Cesare Maldini irányításával utánpótlás Európa-bajnokságot nyertek. Cannavaro mondhatja még ezt el magáról a most kezdőben lévők közül. Nesta is. Pető nem tudta elérni. És hogyha Halmai egy kicsit bátrabban lelépne róla és játszana, akkor érdekesen alakulhatna a középpályás támadójáték. Úgy érzem, hogy egy kicsit tart Tottitól jogosan. Lehet, igen, hiszen Totti nagyon-nagyon veszélyesen játszik, és nagyon jól irányítja az olasz csapat támadásait. Toldó kirúgása. Jön rá hamar, de nem jól. Inzaghi. Illés Zambrotta mellett, Korsós. Hát, nem tudom, hogy mérők rúgnak, megmondom őszintén. Korsós megelőzte Zambrottát. Illés nem bántotta, Korsós meg megelőzte, Zambrotta lehúzta. Furcsa ítélet. A partiázó meg nem mutat semmit. Furcsa. Olasz szabadrugás, Sebők fejeli ki a labdát. És aztán ugyanúgy vágja ki. Igen, talpalás volt, Zambrotta Illés lábára tartott. Zambrotta nagyon-nagyon hasznos tagja volt az olasz válogatottnak az Európa-bajnokságon, de csinált egy nagy butaságot az elődöntőben, a hollandok ellen kiállítatta magát. Szerencsére a csapat kihúzta a bajból. Igaz, ez az is kellett, hogy a hollandok 2-11-est is kihagyjanak, emlékezhetünk. És hát persze a kiállítás miatt ki kellett, hogy hagyja az EB döntőjét is. Talán az unalomig ismétlem. Nincs igazán ritmusa még az olasz válogatottnak, nem is igazán motiváltak. Lehetne keresni ellenük legalább egy egyenlítő gól erejéig. Nesta. Zambrotta. Jól fedezi a labdát, Korsós lép oda. Az olaszok dobnak, bár Korsós nem így gondolja. Totti. Ez hosszúnak tűnik. Az is. Zambrotta bedobta magát. Két labda lett hirtelen. Nem volt ez semmi. Azt meg a partjelző se hitt el, hogy hamar bántani tudta Zambrottát. Sebők előre, Orvát felé. Cannavaro ugrott jobban. Zambrotta. Inzagit keresi a labdával. Fehér Csaba fejelte hátra. Nincs akkora iram, mint az első félidőben. Nekünk talán ez nem is a nagy baj, de izgalmas a mérkőzés. Gyakorlatilag bármelyik pillanatban történhet valami érdekes, valami izgalmas. Tökölére most, mintha jobban vigyáznának a második félidőben. Giuliano jobban fogja. Az első félidőben többször tudott üresbe futni. Totti. Inzaghi, jó becsúszás Fehértől. Hát érzésem szerint nem volt semmi. Hát egyértelműen a labdát rúgta el, megnézhetjük a lassítást. Lehet, hogy elsodorta Inzaghi lábát, de biztos, hogy nem lábra ment, hanem labdára. Most kezdem egy kicsit azt gondolni, hogy az angol túlságosan tiszteli az olaszokat, pláne, hogy vezetnek. Nem tartom indokoltnak. Nézzük meg a lassítást. Fehér Csaba kap egy sárgát. Egyértelműen elrúgta a labdát a lába alól. Inzaghi pedig eljátszott a hattyú halálát. Igen, oda-vissza, a bíró megette. De hát ez is csak tény, mint a második gól. Sárga lap Fehérnek. Fiore. Lisztes és Pető. Picit hosszú. Giuliano. Szorongatott helyzetben volt Lisztes, tegyük hozzá. Horváth. Nagyon szépen szerelt Nesta. Totti. Jó labda átvétel. Megrángat egy kicsit Halmai, tovább engedi a bíró. Totti még. Maldini. Rossz beadás. Maldini nem játszik jól szerencsénkre. 112. rekord válogatottságán. Nagyon nehézkesen mozog, és mi több támadásban semmi veszélyt nem jelent, amit eddig nem mondhattunk el róla mérkőzésein. Még egyet, ha szabadna a mérkőzés szünetében kicsit okoskodni. Zambrotta nem annyira sok
Figyeljük Tottit a pillanatra. Ott volt Inzaghi teljesen üresen. Szerencsénk volt, hogy Del Piero előzőzte. A jobb oldalt nem annyira sokat jelent támadásban, hogy őt mellette nem lehetne reszkírozni egy támadó szellemű játékot, és én úgy gondolom, a kapitánynak lassan kockáztatnia kell minimum ennyit. Biztos meg is fogja tenni. Tehát ő rálépett sajnos a labdára, és aztán rosszul tette vissza. Totti volt ideges, mert Halmai megelőzte. Hátulról belerúgott Halmai. Inzaghi magyaráz, mutatja a bíró, hogy nem lépett oda Halmai, ő előzte meg Tottit, és Totti érzi, hogy vaj van a fején, mert ő is fekszik, de nem fogja kiállítani. Jól láttam, hogy a sárga lap van a kezében. Totti rosszul van. Ez dörzsölt ez az ember, Persze. de azért ezt egy angol bíró, de akármilyen játékot sem engedhetné meg. Inzaghi is igyekszik menteni a helyzetet, még nem mutatott föl semmit a bíró, hátra sikerül meggyőzni. Na, Inzaghi nem mer oda, illetve Totti nem mer oda nézni a bíróra. Sárga. Igen, hát egyértelműen elrúgta Halmai a labdát. Totti meg beleugrott, ráugrott. És most belerúgott. És ott belerúgott. Abszolút. Egyértelmű. Igen. Megúszta. Halmai tökéletesen tisztán szerelt. És Totti düböl belerúgott. Rossz passz. Én ehhez nem találok szavakat, ez a játékvezető ítélethez, mert ez teljesen mindegy, milyen nemzetiségű, ez annyira egyértelmű helyzet volt. Igen, ez mérkőzés befolyásoló ítélet lehetett volna, hiszen a 17. percben járunk a második félidőben. Toldó jól lép ki. Korsos előzte meg Del Piero, csak Fioréhoz pattant a labda. Albertini. Maldini. Albertini kéri el a labdát. Inzaghi. Maldini, Totti. Ahhoz képest, hogy mennyi ideig volt beteg, most már nagyon jól van. Nesta. Inzaghi nem vette le jól a labdát, Fehér pedig azonnal tisztázott. Maldini bedobása következik. Inzaghi. Fehér megint kipöcköli előle a labdát. És cseréhez készül a magyar csapat. Lendvai jön, mondja Ákos a kispad környékéről. Fiore közben, Giuliano. Maldini. Ügyes. Lisztes, szép volt. Jön is rá a taps, így van. Tököli. Kicsit körülményesen vette át a labdát, aztán rosszul passzol. Fiora addig odaér Tököli mellé. Egyelőre sokkal kevesebbet mutat Tököli Attila a második félidőben, de nincs könnyű dolga, egyébként nagyon odafigyelnek rá. Trapattoni biztos, hogy felhívta rá figyelmet, hogy ez az ember ne futkosson annyit üresbe. Giuliano előzte meg ismét. Tököli. Nesta tette ki fejjel. Halmai kicsit bátrabban jöhetett volna a labdáért. Fiore. Jól indítja Tottit. 3-3 ellen. Fehér. Ha neki már van egy sárgája. Most kitűnően reagálta le a magyar védelem Totti megugrását. Gyakorlatilag, ha ő átjut középen, be kell állni 3 játékosan területvédekezés, ezt nagyon jól csinálták most a mieink. Totti próbált kiugrani, Inzaghi nagyon jól kevergetett a 16-os előtt, és bizony kettőnek elé kellett állnia, elé kellett lépnie. Meglehetősen veszélyes helyről végezhetnek el szabadrúgást az olaszok. Pető nem tudta fölmérni annyi idő alatt, hogy vajon nem hosszan szöktette magát Totti, hiszen Sebők már indult be jó söprögető módjára.
kapusa. Amikor a Milánnal játszottak bajnokok ligája meccset Milánóban, akkor utána több olasz csapatnál is felmerült a neve. Na lássuk, Totti van a Del Piero a labda mellett. Totti még egyszer, elakad, jól van. Nem rebbent szét a sorfal. Megtegyük hozzá, ezt teszetlenül is rúgta bele Kapán csak egyet. Így nem lehetett átrúgni a sorfal. Dobhatnak az olaszok. Egészen pontosan Albertini. Lisztes, Dombi készülődik közben. Horváth Feri elpattan a lábára a labda, Giuliano jön, és ha ő jön, akkor elsodorja azt, aki a környéken. Lisztes ellopja a labdát Fiorétól. Szenzációsan vetődött a labda útjában Nesta. Kettős csere lesz. Dombi és Lendvai. Hát igen, ez az. Meghúzza a kapitány, kettőt cserél. Tököli, Giuliano mellett. Miért nem jött valaki a második hullámban? Mondjuk minden a lelátóról persze. Del Piero. Fehér mellett. Del Piero sem mutatott sokat még a második félidőben. Nem fölrúgni, főleg nem Fehérnek. Határozott volt Pető. Sebő. Tetszik a közönségnek. Illésnek kellene meglódulni egyszer-kétszer. Nagyon passzívnak tűnt az első percekben, illetve a második félidő elején. Halmai. Illés. Tököli túl korán lépett. Nagyon látszott, hogy mi lesz, és nagyon messziről próbálta neki bejátszani a labdát. Pető és Totti. Halmai Gábor. Totti nem megy Halmaival, és Halmai üres emberként dolgozhatna középen. Bátran kell vállalkoznia, van esélye. Horváth Feri mutatja magát. Zambrottán hámozza át magát. Ez hosszú Tökölinek. Tökölit meg elsősorban nem fejjel lehet megjátszani, nem fejre lehet megjátszani, hiszen Giuliano és Nesta sokkal magasabbak, mint Tököli. Korsós ügyes labda szerzése. Csak sajnos kipattan a lábára, de nem baj, megállította a támadást. Na jönnek a cserék, vagy várunk még. A 23. percben járunk, tehát a második félidő felénél pontosan. Mellel ügyesen Korsós. Del Piero még visszafogottabb, mint az első félidőben volt. Illés, Pető mellette, kapja is a labdát Pető. Nem tudta megkerülni Maldinit, és a bíró, a partjelző mutatja a bírónak, hogy feltartás volt. Maldini és Del Piero, én őket érzem az olasz csapat két gyenge pontjának, nem tudom, mit gondol róla Dr. Mezei György. Nincs formában egyik sem. Na lássuk, Lisztes megy ki, hogy elvégezze. Ugye Mátyus most már nincsen. Statisztika szerint most kell a gólt rúgnunk, ugyanis az olaszok ellen a 24-27. percben rúgtuk a döntő gólok döntő többségét. Nem sok híja volt, Sebők jött előre fejelni. Nagyszerűen játszik Sebők Vili. Majd, hogyha hátulról meg tudjuk nézni, akkor látjuk igazán, hogy mennyivel ment mellé. Nem egy hajszállal, az biztos, de nem volt veszélytelen. Megelőzte Cannavarot. Illetve Nestát, bocsánat, Nesta volt az. Hát igen, azért elment mellette. Jócskán, nem baj, ez is helyzet volt. Lehet küzdeni, van lehetőség. Megint a miénk a labda. Egyelőre nem jönnek a cserék. Illés. Hamar. Zambrottával szemben. Beleteszi a lábát az olasz. Gyorsan elvégezzük. Illés Béla. Lerántás, semmi. Igaz, hogy les mutat a partjelző, ezt önök nem látják, én igen. A bíró tovább engedi. Valószínűleg a les miatt nem adott 11-est. Magyaráz neki Nesta, mármint Horváthnak. Nézzük csak, hát tényleg les volt egyébként. Szabálytalanság már csak utána volt Inzaghi közben a másik oldalon. Szabadrúgás a vége. Hát nem tudom. Inzaghi nagyon ügyesen játszik egyébként. Most eltekintve attól, hogy 2 gólt lőtt, nagyon jól tartja meg a labdát. Igazi dörzsölt olasz profi.
mondjuk ilyen esetben nem szabad hozzányúlni, mert esélye nincs semmilyen támadó jellegű megoldás. Így aztán Totti szabadrúgást végezhet el. Maldini megy be, Pető vigyáz rá. Itt pedig Inzaghi. Ne lőjön már hármat. Húha, Fehér Csaba. Nem, vagy Tököli volt az? Tököli volt, ugye? Nem, Fehér mégiscsak, bocsánat. Ez nagyon kemény labda Tottinak. Gyorsan a tartaléklabdát mutatja Fehér. Ne kelljen várni annyit. Giuliano megint magasabbra ugrik, mint Tököli. Tehát emiatt nem is lehet hibáztatni Tökölit. Inzaghi, királynak kell jönni, jön is. Jól van. Van még 20 percünk. Ez ügyes, hamar mehet, jön Cannavaro keresztezni, hamar el tud menni. 3-2 ellen, két játékos is ment középen, Horváth a labdával, visszasarkazás. Rövid az, de még érkezik Illés a második hullámban. Kilőtte Fiorét. Nem Illés, Lisztes az, bocsánat. Ez meg hosszú Horváthnak. Hát ez nagy lehetőség volt, hamar gyönyörűen ment el. Csak aztán már nem sikerült bent igazán jól megjátszani. Picit várunk még, mondta Bicskei Bertalan a kispadnál lévőknek, de Dombi és Pető, illetve Dombi és Lendvai melegítenek. Ez is lehetőség volt. A kalappal hamar erőt, utolsó energiáit mozgósítva ment el baloldalt, és nagyon ígéretesen. És az biztos, hogy az utolsó energiája volt, mert ő az egyik, aki lejön. És helyette jön Dombi Tibor. Nem! Del Pierónak szól a 11-es. Csodálkozom, miért nem jön hamar. Azért, mert ez még az olaszok cseréje. És 17-essel jön Marco Del Vecchio. Nagy füttyöt kap. Del Piero, hát semmit nem csinált szerencsére. Még Del Vecchio sem fog. Aki majdnem az EB döntő hőse lett. Minden aztán az utolsó pillanatokban ugye egyenlítettek a franciák. Most Trapattoni rehabilitált a Toffot, mert Del Vecchio valóban tehát még mindig csapatba illő játékos, őt kezdetni indokoltabb lehetett volna, nem a mi dolgunk megítélni. Mi tehát még mindig nem cserélünk, 28. percben járunk. Marco Del Vecchio érdekes figura, hiszen rengeteg csapatban megfordult, az Interben, a Venéciában, az Udinézében, és aztán végül a Róma játékosaként lett válogatott, és az EB-n sem ő volt a standard megoldás a csatársorban, de végül nagyon fontos pillanatok jutottak neki. Ugye ő lőtte a döntőben az olaszok gólját, amivel majdnem nyertek. Maldini bedobása. 29. perc kezdődött már meg. Vezetnek az olaszok továbbra is. Maldini. Del Vecchio. Áthámozta magát Fehéren, nem bántani, Del Vecchio még mindig így jó. Sebők ért oda megint, nagyon jól játszik Sebők, nem győzöm dicsérni. Horváth, meg kell tartani, amíg jönnek a többiek segíteni, de nem a többiek jönnek, hanem Albertini, dobhat Horváth. Hátra Giulianónak, Toldó, ráérnek. Sebők, ahogy irányítja a védelmet, az is nagyon ígéretes, és nem csak az egy-egy elleni játéka tökéletes. Jól szervezi, jól mozgatja a hátsó sorokat. Ezt a képernyőn nem mindig lehet látni, hiszen nem labdacentrikus esetekről van szó legtöbbnyire. Most jön Dombi, méghozzá Tököli helyére. A 7-es táblát láttam a negyedik játékvezető kezében. Lendvai egyelőre visszavette a melegítő fölsőjét. Igen, Tököli nem tudott hatékonyan játszani a második félidőben, sokkal jobban védték, vagy vigyáztak rá, mint az első játék részben. Mesta most is mögötte, és hát nem sikerült játékba sem hozni, nem sikerült jó labdákat
adni Tökölinek. Na, ezt a szabadrugást még megvárjuk Dombi nélkül. Lisztes. Nem rossz. 1,5 méterrel mellé, de a közönségnek ez is elég. Na most a csere, jön Tököli, és helyette Dombi Tibor, az Utrecht játékosa. Ez érdekes szerkezeti változtatást is hozhat. Mondja is a kapitány Petőnek, mi a további játék. Pető beljebb megy, úgy látom, és Dombi mintha kintről folytatná szélről. Igen, és Horváth eddig kicsit visszahúzódottabban játszott, Tököli volt legelől. Nyilván ez most Horváth feladata lesz, gondolom én. Egyértelmű. Inzaghi. Két éket játszottak, két előretolt éket. Tököli a... Totti mekkora labdát adott Inzaghinek, és mekkorát védett Király. Jóltól mentette meg a kaput. Élesen, és Király nagyszerűen. A 7. olasz szöglet. Totti jó váltás, szerencsére rosszul vett át a labdát, és aztán elgázolta Horváthot. Szóval Tököli a vércsép típus, az, aki mindig az első vonalban van. Horváth az kicsit megfontoltabb. De most Dombi-Horváth kettős van, csak Dombi oldalvonal mellett és Horváth belül az első támadó vonalban. A Dombi gyorsasága nagyon jó lehet Giulianoval szemben. Inzaghi. Ennek nem csak ez lehet a hozománya, hanem az, hogy belül két védő marad. Ha Dombi kihozza szélre Giulianot, akkor ketten maradnak belül, most is jól látható. Horváth. Lisztes. Meg ott tudja tolni. Hol a labda? Hamar. Ott van még gól. 2-2. Horváth felé érkezik végül, de Lisztesnek és Hamarnak is elévülhetetlen érdemei vannak a gólban. 2-2. Csak meghozta az eredményt az a rengeteg helyzet. Csak meglett a gól. Horváth Feri második gólja. Bravo! Gyönyörű! És ott volt, ott pattogott Hamar szinte pókfoci-szerűen, és odaért Horváth és bekotorta. 2-2, megérdemeltük, igenis megérdemeltük. Na nézzük még egyszer. Itt érkezik Hamar, nem tudják elsodorni elől a labdát, ott marad Hamar lába alatt. Megpróbálja elrúgni, Toldó belekap a labdába, és Horváth érkezik, és besodorja. Cannavaro. Toldó óriásit védett, de érkezik Horváth Feri. 2-2. Jól van. Na, megérdemeltük, igenis megérdemeltük. Megzavarta Dombi őket avval, hogy kimaradt szélén, és széthúzta a védelmet, és közéjük tudott bemenni Horváth. Gyerünk, lehet tovább menni. Van még idő. A 34. percben járunk. Fiore. 5 percet késett az egyenlítés, az előbb említett statisztika szerint, hogy egy kicsit oldjam a feszültségünket. Vigyázni, Zambrotta, Korsos megy ki rá. Halmai okosan. Illés. Lehet tovább menni, de nem fejetlenül. Gyönyörű összjáték. Illés meg tudja húzni, csak egy picit hosszú. Pedig Dombi ott maradt üresen, hiszen Giulianónak ki kellett lépnie. Giuliano. Nem ment pontosan. Cannavaro tette előre a labdát. Zúg a Népstadion, 55 000 magyar ember. Cserélni fognak az olaszok. Gattuso jön majd, ha jól látom, Fiore helyére. Maldini. A Milán játékos, az egy fiatal tehetség, 22 éves. Így van, Fiore jön le, nem játszott rosszul, de talán egy kicsit elfáradt, ki tudja ki mennyit nyaralt. És jön Gennaro Ivan Gattuso, 22 éves, a Milán 19 évesen leigazolta a Rangers, és aztán hazatért Salernóból, került a Milánba. Idén utánpótlás EB-t nyert Gattuso, jövő embere. Ő az. Tessék megjegyezni, de remélem, hogy nem most
fog bemutatkozni igazán jól. Ő is gatya fölött inget visel, ami szabálytalan, de hát ez az angol bírónak nem tűnik föl. Fehér bedobása. 36. perc. Illés. Meglőtte a másik oldalra, hátra sikerült befutni a labdát. Toldó. Nagy szél van egyébként itt az asztalunkon. 3 kiló kővel próbáljuk a papírjainkat valahogy az asztalon tartani. Meg egy kamera akkumulátorral. Ez az a miénk. Nagyon egyedül van elől Dombi. Nesta ledönti. Szabadrugás a 16-os sarkától. Az nagyon jó hely. Lisztes már megy oda. Sebők, Pető is nagy esély, kitűnően fejelnek. Dombinak ránőtt a hátára Nesta. Hátul dicsértük Sebőköt, akkor elől Horvátot is kell. Mindenképpen. Egészen kitűnő mezőmunkát végez, és kapura is veszélyes. Pető itt a hosszú oldalon 16-ossal, Sebők is bent van. Bíró fütyült, hogy még ne tessék elvégezni a szabadrugást. Nem rossz, Pető! Nagyon nagy helyzet volt, nagyon nagy helyzet volt, le tudta fejelni, Del Vecchio volt az mellette, ha jól láttam. És sokkal magasabbra ugrott Pető, csak nem bólintott rá rendesen. Ebből a helyzetből már nehéz ott tovább bólintani, kitűnően ment fel és érezte meg az esélyt, bízunk benne, lesz még alkalma. Meg lehet fogni az olaszokat, ők már kicsit visszavettek, ők már kicsit az eredményre játszottak. Vigyázni Fehérnek. Megrángatta egy kicsit Inzaghi, szerencsére a bíró tovább engedte. Egy kicsit piszkálódhatok. Trapattoni mestert a klub élet nem viselte meg, úgy látom egy válogatott meccsen hosszú éveket öregszik. Az az érdekes, hogy Trapattoni klubszinten mindent elért már. Válogatott mestereként azonban még adós neki az élet nagy eredményekkel. Totti és Hamar. Hát könyörgöm, nem most. Albertini. Sebők új lukat rúgott. Van, aki segítsen. Korsós. Hát biztos, hogy nem így játszottunk az osztrákok ellen. Igen, ebben volt egy kis szabálytalanság. Korsós lerántotta Zambrottát. Illés hozhatna még esélyt. Nagyon-nagyon nagy esély van, nem fogják őt. Egyszer lépjen le, és gól egy veszélyes helyzetet tudna teremteni. Jön király! Nem csoda, hogyha Sebők nem hallotta, mert óriási a hangzavar a stadionban. Gattuso az új ember. Már lefújta a bíró. Pillanatra frász kitört, mert mi nem hallottuk a sípot, de Fehér szerencsére igen. Gattuso nagyon dühös, élete nagy eseménye lehetett volna, hogy az első válogatott meccsén nem sokkal a becserélés után gólt lő. Játékszünetben Trapattoni mesterről, szóval a válogatotthoz egész más erények kellenek, mint klubedzősködés, hogy ebben neki is bele kell szokni, akármennyire is rutinos mester. Illés oldalra. Hamar. Illés. Albertini egyszerre játszik, de Dombi megszerzi a labdát. Gyerünk tovább gyorsan, nem ott vacakolni. Illés. Hamar. Szépen vitte a labdát Gattuso mellett. Csak addigra már Dombi elindult. Inzaghi. Halmai segített, illetve Fehér segített. Merészet húzott Bicskei mester, Dombit bal oldalra vitte be Hamar elé, és Petőnek kell a jobb oldalt befutnia. Illés. Lisztes. Jó játék, Illéstől messzire pattan a labda. Gyerünk vissza, Gattuso. Ez az, Pető. Hamar ért vissza, igen. Lisztes, Hamar. Ez nem a mi játékunk, ott a levegőben. Halmai. Jól van. 40. perc. Lisztes. Albertini. Gattuso vaktában. Ez Korsósé kell, hogy legyen, így van. Halmai. Nem látta, hogy hova fejeli. Gattuso. Maldini. Del Vecchio mutatja magát.
Fehér elviszi a lábáról a labdát, csak nem tudja megtartani. Olasz bedobás. 40. perc vége. 2-2. Zambrotta jött át erre az oldalra. Nem baj, Dombi. Gattuso rúgta föl. Mozog a magyar csapat, és ez nagyon jó. Dombi újra jobb oldalról indul, és úgy gondolom ez egy jobb esély. Dombi Tibor kocog előre a közeli képen, Fehér meg hátul elvégzi a szabadrúgást. Ez nem volt egy jó változat. Albertini. Gyere király, gyere! Jól van. Hagyja, nyilvánvaló, persze jobb nekünk a kirúgás. Di Liviót látom, illetve Di Biagiót látom melegíteni. Aztán intenek neki, hogy ne futkos. Ja nem, azt mutatja neki a negyedik játékvezető, hogy ne ott futkosson. És az nekünk nem rossz, mert ő inkább védő feladattal szokott pályára lépni, és ez azt jelenti, hogy tart a kapitány és az olasz csapat tőlünk. Így van. Jogosan. De hát mi uraljuk most a meccset, nekünk van lehetőségünk. Csak nagyon lekontrázzanak, nem váratlan, mint az első fél idő közepén az első gólnál. Nem tudnak most lekontrázni, mert nagyon jó zár a védelmünk. Úgy legyen. Fölállt védelem van minden ellentámadásnál. Korsós. Horváth. Valaki segíthetne. Zambrottával szemben kénytelen, kelletlen, szabálytalankodott Horváth. 3 olasz között ott maradt egyedül, és nem mozgott felé senki. 42. perc. Gattuso. Zambrotta. Inzaghi kényszeríti az oldalvonal mellé. Del Vecchio, bocsánat. Semmi nem volt, mutatja a bíró. Egy gyors kirúgás kéne, Gábor egy picit gyorsabban. Múlik az idő, 42. perc vége. Gyerünk már, gyerünk már, gyerünk már! Sebők bíztatja a többieket közben. Király Gábornak sikerült most majdnem fél percet elpepecselni ezzel a kirúgással. Maldini fejelte vissza a labdát, Del Vecchio. Nála marad, szerencsésen visszapattant hozzá a labda, Totti. Jó a csel, fönnakadt Halmain. Totti életveszélyesen játszik ezen a mérkőzésen. Nagyon jó neki ez a szerepkör, azt hiszem, ezt nagyon eltalálta Trapattoni. Igen, se csatár, se középpás, kettő között helyezkedik el, és ez nagyon fekszik neki, mert rá tud menni állandóan a védőfalra, és nem le kell fordulni neki, ami neki nem esik jól. Albertini és Totti a labda mögött. Ez az a hely, ahonnan rá is lehet lőni, meg valamilyen begyakorolt figurát is meg lehet játszani. Gyakorlatilag majdnem tökéletesen szemben a kapuval. Totti. Oda emeli Maldininek. Maldini keményen. Sebők kifejelte. Megint Sebők. Sebők Vili szokás szerint transzban játsza végig a meccset. Viszont az 8. olasz szöglet jön. Elment volna valószínűleg keresztben, bár azért ott volt Inzaghi. Jobb ez így, remélem. Királyé, ez az. Gyerünk, na gyerünk, lehet-e kontrázni? Ügyesen gurította ki, ez egy jó változat volt. Halmai nagyon-nagyon üresen van hamar, csak ott a jobb oldalon, ahol őt nem nagyon szokták keresni. Fehér is előre húzódott. Nagyon föllazultak az olaszok, Albertini lerántása. Csak hát nekünk most nem egy sárga lapra van szükségünk, hanem az volt egy lehetőség, hogy föllazult az olasz védelem. Hiába kap Albertini joggal sárga lapot, a támadást akkor is megállította. Dörzsölt Róka érezte, hogy meg kell állítani minden körülmények között. Igen. És még elég messze a kaputól, hiszen ez a térfél közepén van. 45. perc. Vagy mondhatom úgy is, hogy a 90. Nem Desta kapta a sárgalapot, hanem Albertini. Na, tisztes. Kifelé csavarodott sajnos, ebben még beleérni sem lehetett. Nagyon messze volt az érez. Mindegy, Carlos Alberto kellett volna.
Pár másodperc letelik a rendes játékidő, egyelőre a negyedik játékvezető nem mutatta, hogy mennyi lesz a hosszabbítás. Zambrotta, de az olaszok jöhetnek. Szegény Halmai esett nagyot, nem tud fölállni, ráesett a vállára. Hamar, bocsánat. Igen. Hát egy kicsit ész nélkül ugrott rá. Letelt közben a rendes játékidő. 2-2, és az olaszoknál a labda. 3 percet hosszabbít a bíró. Nagyon sok gólt kaptunk idén, 4-et a 90. perc környékén, vagy utána. Ne így legyen ez most. Nem lenne, azt hiszem, hogy nem érdemelnénk meg a vereséget. Még akkor sem, ha ez egy nagyon-nagyon jó csapat az olasz. Korsós rúgta ki, és megint csak a túloldaliakra kell, hogy hagyatkozzak, akik egy emberként ugrottak föl. Viszont rossz a beadás, csak az a baj, hogy Pető rosszul vette le, de még megmenti legalább, hogy ne szöglet legyen, hanem bedobás. Maldini gyorsan elvégezte, visszakapta Tottitól. Ajjaj, Del Vecchio! A fene, egye, meg les. Jól van. 2 infarktus kaptam ez alatt a 3 másodperc alatt. Les volt. Hála az Istennek. Egy magyar játékos közben a fűvön maradt sajnos. Na nézzük csak. Görcsöt kapott. Igen, hozzá kell tenni, nem Del Vecchio volt lesen. Szegény Hamar most már mindene fáj. Egy játékos kaphatott görcsöt, az Hamar rettenetes sokat dolgozott. Ilyen körülmények között, amikor egzisztenciálisan bizonytalanná vált a helyzete, csak a legjobbakat mondhatom róla. Fagyasztják. Na nézzük még egyszer. Hozzá kell tegyem, hogy Del Vecchio nem volt lesen. De hát már kaptunk egy lesgyanús gólt ezen a meccsen. Maradjunk ennél a 2-2-nél. Most nem kell bebizonyítani, hogy nem volt les. Hamar már is kér engedélyt, hogy visszajöhessen. Ugye ápolták, muszáj lejönni. Most lesz majd a csere. Lendvai jön pont Hamar helyett. És még mi is rúghatunk az utolsó percben egy gólt. Olyan, az se volna baj, ha egyszer az életben nekünk sikerülne, nem engedték a cserét. Mert hogy Halmai még nem volt benne, illetve Hamar nem volt benne a pályán. Most bent van, most jön cserélni. A bíró persze nézi közben az óráját. És jön. Végül is Lendvai Miklós is pályára lép. Jó 20 perce készülődött. Nagyszerűen játszott Hamar Pista. Na gyerünk, menjél Miklós, Lendvai. Király végezhet el szabadrúgást. A les miatt a magyar 16-osról. Most már követhetetlen, hogy mennyit fog hosszabbítani a bíró, hiszen ugye 2 ápolás is volt, meg a csere. Biztos, hogy rátesz. Még a Szél meg kiviszi a labdát. Gólonként és cserénként és Hornágyvételén 30 másodpercet kellene hosszabbítani. És én most kívánom, hogy hosszabbítsunk. Nesta. Mekkora füttyöt kapnak az olaszok. Korsós fejeli vissza a labdát. Gattuso érkezett jól. Zambrottát előzi meg Korsós. Lisztes. Dombi nem tudott menni, Nesta előbb ért oda. Cannavaro és Illés. Cannavaro nyújtja meg. Del Vecchio a másik oldalon. Del Vecchio még. Nagyon ügyesen fedezte a labdát Sebők. Kirúgás. Gyerünk Gábor, gyerünk már! Hát nincs veszíteni valónk tulajdonképpen, bár nagyon kár lenne gólt kapnánk, de azért, na mindegy. Ki hogy ítéli meg. Jogos ez a zóhaj. Ahhoz, hogy versenyben legyünk legalább a második helyre, egy nagy mérkőzést nyerni kell itt. Legyen az román vagy olasz. És lefújta a bíró a mérkőzést. 2-2, na most mit mond Bicskei Bertalan, ha majd kibontakozik az ölelő karok közül. 2-2 egy heroikus mérkőzésen, és várom, hogy Ákos vagy mikor tudja mikrofon végre kapni Bicskei Bertalant.
Hát nem hiába jött ki ide ennyi magyar ember. Na, hallgassuk az interjút. Kapitányunk, gratulálok. Telt ház, örömünnep, de hát azért a végén majdnem infarktost kaptunk. Hát igen, de az az érzésem, hogy teljesen egyenrangú partner volt mind a két csapat, és talán egy picit közelebb álltunk a győzelemhez. Hitte volna, hogy a második félidőben jobbak leszünk az olaszoknál, illetve hogy erőnlétileg tulajdonképpen egy EB ezüstérmes csapatot felül tudtunk múlni? Igen, hittem volna, megmondom őszintén, mert a hét folyamán lehetett látni, hogy sokkal jobb erőállapotban vagyunk, mint az osztrákok előtti együtttartáson. Nagyon hamar eldöntött, hogy cserélni fog, de aztán mégis a későn cserélte be Lendvait. Mi volt ennek az oka? Hát azért döntöttem úgy, hogy cserélek, mert intettek ki, hogy le kell cserélni a hamar. Hát én mondtam, akkor menjen be. Utána intettek, hogy nem kell lecserélni, de akkor a bíró azt mondta, hogy most már be kell cserélni. Jó látni, hogy elégedetlenebb Trapattoni edző, azért elégedettebb ezek szerint. Hát én annak örülök, hogy ennek a csodálatos népstadionnak és a közönségnek, meg gondolom 10 millió embernek szép ünnepet tudtunk csinálni. Köszönöm szépen. Gábor? Hát igen, kérem szépen. Én azt mondom, hogy nem minket mutassanak, hogy két csúnya ember ül itt fönt, lent ünneplik a magyar válogatottat, föláll a közönség, és bizony ez megint olyan meccs, igaz, hazai pályán lett döntetlen, de egy Olaszország ellen, és bizony a közönség mindig megtapsolja azt, hogyha egy csapat 91 néhány percen keresztül megy, dolgozik, és meg is van az eredménye. Mezei György? Közhelyeket tudok csak mondani. Felvette a kesztyűt a magyar csapat, és Bicskével teljesen egyetértek, egyúttal gratulálok is neki is. Kitűnően szerveztem a csapatát, odaadó, motivált a magyar csapat. Ez az, amit elvár a magyar közvélemény. Hát és ez az, amiben bízhatunk, hogy a csoport többi csapat ellen ezzel a hozzáállással lehet eredményt elérni, és az is biztos, hogy legközelebb is ki fog jönni a Népstadionba ennyi ember, még a kisebb csapatok ellen is, mert igenis, hogy mutatta a Dunafer is, és most mutatta a válogatott is, igenis lehet szurkolni ennek a csapatnak, és igenis még a legnagyobbak ellen is van keresni való, hogyha elhisszük azt, hogy gólt tudunk lőni, mert akkor gólt tudunk lőni. Igen, és nagyon taktikusan éretten futballozott a magyar csapat, ami az olaszoknak szokatlan volt. Talán egy kicsit a magyar közvélemény is váratlanul szembesült ezzel a ténnyel, de minden lépésben megtettük azt, amit meg kellett tenni az olaszok ellen. Még a győzelem is belefér. Ákos mellett egy újabb riport alá Jenei Imre. Jenei Imre van mellettem, a román válogatott szövetség kapitánya. Hát gondolom azért... Nem vagyok már szövetségi kapitány, hanem technikai igazgató vagyok a szövetségnél. Technikai igazgatóként nézte végig a meccset, de hát természetesen a magyaroknak szurkolt. Igen, és a magyarok megérdemelten csináltak egy döntetlent. Egy egész jó meccset láttam, persze lehet, hogy az olaszok egy nagy mellénnyel jöttek ki a pályára, és az is közbejárult, hogy ők még nem kezdték meg a szezon. De gratulálok a magyar csapatnak, meg tényleg egy jó meccsen, egy jó eredményt értek el. Számított arra, hogy erőlétileg a magyar csapat jobban fogja bírni? Számítottam pontosan azért, mert az olaszok még nem kezdték meg a bajnokságot. Tehát nagyon sokat számít az, amikor nem vagy élő játékban, hanem csak barátságos meccseket játszol. A magyarok pedig persze, ők már megkezdték a bajnokságot, és azon kívül az akarás az megadta az eredményt is. Köszönöm szépen, Tibor! Azt hiszem, a közönség abszolút egy szinten volt a magyar válogatottal ma este. Fantasztikus volt ebben a stadionban itt lenni ennyi ember előtt, és hát gratulálok Bognár Györgynek, aki eltalálta az eredményt. Hát ennek nagyon örülök, hogy sikerült egy döntetlent játszanunk egy ilyen éles meccsen az olaszokkal. Azt gondolom, hogy felvettük a versenyt, az iramot is bírtuk, tehát erőnléti problémáink sem voltak. Szerintem teljesen megérdemelt a döntetlen. Miközben látjuk az összefoglalót, arra kérem a kedves nézőket, hogy még véletlenül sem menjenek el a képernyő elől, ugyanis ide várjuk a stúdióba Horváth Ferencet, akit éppen a képernyőn látunk. Mindjárt itt lesz velünk a stúdióba, és vele elemezhetjük majd a mérkőzést. Igen, ennél a szituációnál a lisztes lövése. Volt kettő is a Krisztiának, ami biztató volt. Sajnos egyik sem talált el a kaput. Aztán egy szép sebőkfejes. Ha már nála tartunk egyébként, akkor azt el kell mondjuk, hogy azért az ő szerepe kicsit ellentmondásos volt, amellett nagyon jól játszott.
A Sebőkre. Így van, így van. A Sebők-Vili tulajdonképpen jól tartotta össze a védelmet, egy-két esettől eltekintve, amikor bizony nagyon könnyedén léptek ki középen, vonalat húzott, kilépett a két emberfogó vonalába, és a Del Piero 5-ös 11-es tájékára egyszer fölélőtt egy nagy helyzetet. Ezek olyan szituációk voltak, amit azért egy mélységi söprögetőnek le kellett volna lesnie, de ettől függetlenül azt gondolom, hogy jó teljesítmény nyújtott. Nem beszélve Király Gáborról, akinek az iménti védését láthattuk. Igen, hát és aztán itt a gól. Ez fantasztikus. Ez egy eléggé szép támadás lett volna, hamar el tudja érni a labdát, de így is még kikotorta Csimből a labdát, és tulajdonképpen az emelése után került Horváth elé a labda, aki igazi középcsatáros méltán. Ez egyébként a specialitása a Ferinek, az ilyen kapelüdi kavarodásokból rengeteg gólt tud szerezni. Most viszont hallgassuk meg, hogy mit mondott Szepesi György, a legendás riporter a gólnál. A magyar válogatotthoz. Hát remekül jártunk, csak így tovább. Eredményt mit tippel? Hát én egy-egyet tippeltem eredetileg, a 2-2-vel is elégedett vagyok. Köszönöm. Szepesi György is elégedett, nem véletlenül. Még egyszer mondom, hogy ide várjuk a stúdióba Horváth Ferencet, úgyhogy mindenképpen érdemes még várni. Ha már Horváth Ferinél tartunk, mennyivel emelkedik egy játékos ázsiója, hogyha az EB döntős ellen 2 gólt lő, és ilyen fantasztikusan játszik? Azt gondolom, hogy tétmérkőzésen egy olasz válogatott ellen, aki Európában talán a legjobban védekező csapat, 2 gólt lőni, az bárkinek a számára egy komoly teljesítmény, ez így Horváth esetében is igaz. És akkor itt most összehasonlíthatjuk Horváth Ferenc és Inzaghi teljesítményét. Gólból ugye 2 volt mindkét oldalon. 4-szer lőtt Horváth kapura, Inzaghi csak 3-szor, mellé egyikőjük sem, nem volt labdaszerzésük, ami érdekes, bár egy csatárnál azért ez azt hiszem, hogy megbocsájtható. Egyszer volt Inzaghi lesen, ennél te többre tippeltél. Igen, Inzaghi hajlamos arra, hogy vonalból indul előre felé, és többször az Európa-bajnokságon is rengetegszer futott lese, voltak olyan mérkőzések, ma ebből csak úgy néz ki a statisztika szerint egyszer. Mit szólsz a szabálytalanságok arányához? Ami ugye Inzaghi felé volt, Inzaghinak 6 volt, legalábbis vele szemben, Horváth Ferenccel szemben pedig csak 2. Valószínűleg Inzaghinál többet volt a labda, többet birtokolt a labdát a mérkőzés folyamán, így tippelem, ez lehet az oka. Aztán nézzük a Tököli Del Piero páros, gól ugye nincs, lövés kapura 1-1. Hogy ítéled meg a két játékost? Del Piero mintha egy picit csalódást keltett volna, nem? Mind a két játékosra azt tudom mondani, hogy hasonló pozícióban játszottak, kevesebbet birtokolták a labdát, kevesebb labdát, használható labdát kaptak, és igazából közepes volt a teljesítményük mind a kettőjüknek ma. Mit szólsz a közönséghez? Fantasztikus a közönség, azt gondolom, hogy megtölteni egy népstadiont, ahol közel 60 000 ember össze tud jönni, és még ráadásul eredmény is van, jó játék volt a magyar csapat részéről is, egy nagyon jó olasz válogatott ellen, ez mindenképpen hihetetlenül jó érzés, még nekünk is, akik kívülről nézzük a mérkőzést. Mit jelenthet ez a döntetlen nekünk most a továbbiakra nézve? Úgy látom, hogy a csoportban a két favorit mindenképpen változaton az olasz és a román válogatott. Ez egy biztatást adhat a következő mérkőzésekre. Nagyon-nagyon komolyan meg kell majd küzdenünk minden egyes mérkőzésen, már most hangsúlyozom, akár a litvánok, akár a grúzok ellen nagyon komoly ellenfelek, mert ugye az eredmény is bizonyít, hogy a románok is csak 1-0-ra verték hazai pályán az utolsó percekbe Litvániát. Komoly mérkőzések lesznek, azt gondolom a realitás az a 3. hely ebben a csoportban. A legvégén cserélt még Bicskei Bertalan szerintem időhúzási szándékkal, ez nyilvánvalóan azt is jelentheti, hogy ő is elégedett a döntetlennel, nem? Mindenképpen elégedettek lehetünk mindannyian. Ez az olasz válogatott pár héttel ezelőtt Európa-bajnoki döntőt játszott, és 2 percen múlt, hogy nem lett Európa-bajnok. Mindannyian elégedettek lehetünk. Mit szólsz most így utólag ahhoz a kérdéshez, ami ugye az összeállításban korábban fölmerült, hogy Hamar vagy Rósa játszon. Így visszatekintve szerinted jó döntés volt-e? A második félidei Hamar játék mindenképpen. Úgy gondolom, hogy akkor 2-szer is meg tudta húzni a bal oldalon. Sokkal támadóbb szellemben játszott, jobb pozíciókat vett föl a támadáshoz, mint az első félidőben. Azt hiszem, hogy a második félidei játékával rászolgált arra, hogy kezdő legyen. Az első csere a Pető Mátyus csere volt. Mennyiben rendezte át ez a sorokat? A sorokat igazából nem rendezte át, tehát a játékrendünk ugyanaz maradt.
csak a Pető került a jobboldali szélső pozícióba. A védő részét azt megoldotta, a pontrugásoknál elég veszélyes volt, egy nagy helyzete is volt, amit szépen megelőzte a védőt és fölé fejelt. Igazából véve azonban ez a játékrenden nem nagyon változtat. És Dombit tököli csere? Belső égben bement ugyanabba a pozícióba a tököli helyére a Dombi Tibi. Én azt hiszem, hogy ő sokkal, de sokkal hatékonyabb a szélén, ahol van hely futni. Egyszer már a kívánságlistádon is szerepelt, hogy korábban be lehetett volna. Igen, én a jobboldali vonal melletti pozícióba cseréltem volna, ahol lehet őt indítgatni, ahonnan igazán tud játszani és veszélyes, ahol a futó gyorsaságát ki tudja használni. Belül, háttal a kapunak a kombinatív játékből nem annyira erős, mint a szélén. Esetleg Pető helyett Dombit hoztad volna? Igen, én kimondottan abba a pozícióba. Úgy is indult a meccs, és aztán átrendeződtek a srácok a pályán. Talán akkor több sansza lett volna, többször tudott volna a Dombi a védők mögé kerülni. Tehát végül is így, hogy a 2-2 összejött, mindenképpen pozitív a dolog.